A képviselőtestületi ülésen megállapították a képviselők a szociális szolgáltatások és a gyermekétkeztetés térítési díjait, majd a szakképzőiskola elindulása okán módosították az egészségügyi alapellátások körzeteiről szóló önkormányzati rendeletet. Ezt követően döntöttek a Települési Értéktárbizottság összetételéről, a néhány nappal korábbi értékek fórumán elhangzottak szerint Oszkai Réka vezetésével és a civil kör ajánlásával. A képviselőtestület az Oktatási, Kulturális és Sportbizottság elnökét Farkas Bélát delegálja a bizottságba. A szabályzatot, mely meghatározza a további működést, a következő ülésen fogadja el a testület. Határozatban rögzítették a képviselők az óvodai beiratkozás időpontját. Eszerint április 24-én és 25-én irathatják be a szülők óvoda köteles gyermekeiket az intézménybe. A nyári és téli szünetek időpontjairól is döntöttek, igény szerint biztosítják a gyermekek ellátását. A Napfénysegítő Központ vonatkozásában új státuszok létrehozásáról döntött a képviselőtestület. Két státuszt a Család és Gyermekvédelmi Központnál fogunk alkalmazni március 1-től. Az egyik a szociális diagnózist végző esetmenedzser. Az ő feladata igazából az, hogy felméri a jelentkező kliensek ellátottaknak a szociális érzékenységét, illetve hogy milyen szolgáltatásokra lenne jogosult, miket vehet majd az elkövetkezendő időben igénybe. Erre van állami finanszírozás, tehát maga a költségvetési törvény adott erre plusz egy főt az intézmény részére. A másik státuszunk az óvodai és iskolai szociális segítő. Ez már működik 2018. szeptember 1-től, most március 1-től pedig még egy státuszt beállítunk, hiszen a sumegi járás területén elég sok köznevelési intézmény van, ahol egy fő ezt a feladatot nehezen tudja ellátni. A közalkalmazotti álláshirdetéseket közzéteszi az intézmény az ilyenkor szokásos felületeken. Továbbá egy takarítónői státusszal is bővült a szociális terület létszáma. Erre az idősek otthonában van elsősorban szükség, de az alkalmazott az intézmény másik két telephelyén is ellátja majd a feladatokat. A téli rezsicsökkentés keretében biztosított tüzelőanyag igénybevételével kapcsolatosan is döntött a testület, meghatározták, melyik vállalkozásnál tudja a lakosság a 12 000 forintnyi támogatást igénybe venni. Nagyon sokan nehezményezték, hogy miért nem jár annak rezsicsökkentés, aki fával tüzel, és mondjuk nem gázza vagy árammal. Nos, hát a kormány meghozta ezt a döntést, de ennek a kivitelezése egy kicsit bonyolult, tehát nagyon sokan, én tudom, úgy képzelték Sümegen is, hogy majd beballagnak az önkormányzathoz, és kapnak 12 000 forintot, és abból mondjuk vesznek fát. Hát ez természetesen azért nem így működik, de erről nem mi tehetünk. Itt utalványok vannak, és egy olyan procedúrának kellett ezt az egészet megelőznie, hogy egyrészt az igényeket ugye fel kellett mérni, ez meg is történt, tehát itt kis túlzás, egy pályázatot kellett benyújtani, vagy hát jelezni kellett, hogy az adott illető fával tüze. Ha jól emlékszem, olyan 470 valahány igény érkezett be, ők meg is kapták, mint természetesen, ezt a rezsicsökkentéses kupont, mondjuk így, illetve hát ezt nekünk kell legyártatni, és szerződést kötni egy vállalkozóval, vagy akár többel is, mint ahogy esetünkben is történt. Itt Sümegen három olyan vállalkozás van, akit mind meg is keresett az önkormányzat, akik tüzelővel, fával és más tüzelővel is foglalkoznak. Két vállalkozóhoz lehet a kuponokkal fordulni, a Metrikál Kft.-hez, valamint az Eurófa Kft.-hez. Azonos mennyiségű tüzelőanyagot kapnak az igénybevevők mindkét helyen. Fontos információ még, hogy a szállítás költsége a lakosokat terheli, de mindkét esetben kedvezményes szolgáltatást ígérnek a vállalkozók.
Támogatási kérelmekkel is foglalkozott a képviselőtestület. A Városi Sportegyesület esetében az alábbi döntés született. A Sümeg Városi Sportegyesület 12 millió forint igényt tett a képviselőtestület elé, mert szeretne jövőben működni. A képviselőtestület egyhangon úgy határozott, hogy újra tárgyaljuk ezt a témát, azért, hogy a szakosztályok azok egyeztessenek, minden szakosztályvezető, a labdarúgó, a kézilabda, a pingpong, az is az asztali tenisz, illetve a karate és a motorkross szakosztályvezetők üljenek le, és konkrétan tegyék meg javaslatokat, hogy hogyan tudnák működni, mi az a minimális összeg, amit tudnák finanszírozni saját szakosztályokat, és ezt az összeget terjesszék majd újra a képviselőtestület elé, hogy számszerűsítve tudjuk dönteni, hogy adott szakosztály mennyi pénzzel tud majd gazdálkodni, és mennyit tud majd felhasználni a következő évben. Több napirend is foglalkozott a megvalósítás alatt lévő projektek esetében különböző feladatok ellátásával. Döntöttek a Zöldváros, az Ipari Park és a Helyi Identitás és Kohézió Erősítés témájú pályázatok egyes elemeivel kapcsolatban. Következő ülését február 13-án tartja várhatóan a képviselőtestület, akkor az idei költségvetés szerepel majd napirenden.